A Max a Macska egy 1-től 8 főig játszható kooperatív társasjáték, amelyben a játékosok közösen gondoskodnak három pici élőlényről, megpróbálják megmenteni őket Maxtól, a kandúrtól, aki éhes és el akarja kapni őket. A doboz több nyelvű játékszabályt tartalmaz, a dobozhoz csomagolva pedig magyar játékleírás is jár. A játékhoz tartozik egy játéktábla, egy összeállítható fa, egy fészek, illetve faág, két dobókocka, egy mókus, egér, madár és macska figura, és négy különböző macskacsemege, mindegyikből kettő példány van. A másodpéldány azonban csak tartalék, nem lesz rá szükség a játékhoz, hagyjuk a játék dobozában. A macska, illetve pillangó figura csak apró kedvesség, a játékhoz nincs rájuk szükség. A játéktáblát a doboz aljára helyezzük rá, a macskacsemegéket helyezzük a játéktábla mellé, Maxot helyezzük az otthonába, a madarat, mókust és egeret pedig helyezzük a zöld mezőre, ami egy farönk látható. Készítsük elő a dobókockákat, végül pedig állítsuk össze a fát, és helyezzük a játéktábla közepére a számára fenntartott lyukba. Végül pedig a fészek, illetve a faág is kerüljön fel a fára. Max, a macska, nagyon éhes, és megpróbálja elkapni ezeket a kis állatokat. A játékosok pedig közösen el kell, hogy érjék, hogy a madár a fészekbe, a mókus erre a faágra, az egér pedig ehhez a lyukhoz jusson el. A legfiatalabb játékos kezd, aki megfogja a két dobókockát és dob velük. Minden zöld értékért egy-egy kisállat léphet egy mezőt előre. Ha mind a két kocka zöldet mutat, akkor tehát vagy két különböző kisállat lép egyet-egyet, vagy pedig egy lép kettőt. Tehát megtehetjük, hogy mondjuk ez a két kisállat egy mezőt előre lép, de úgy is dönthetünk, hogy valamelyik állat kettőt lép. Minden állat tud egy-egy rövidebb utat. A kisegér ezt a sarkot tudja levágni, a mókus ezt, a madár pedig ezt. Ha egy kisállat a játékos körének a végén a mozgását a saját rövidítésének a kezdőmezőjén fejezi be, akkor automatikusan átlép a rövidítésének a másik mezőjére. Ez tehát nem kerül plusz mozgáspontba, nem szükséges zöld eredményt felhasználni rá. Egyszerűen csak azt kell elérni, hogy a játékos úgy fejezze be a körét, hogy az egér itt, a mókus itt, a madár itt álljon meg. Ha például ebben a helyzetben két zöld eredménynél úgy döntünk, hogy az egér lépjen kettőt, akkor az egér kettőt fog lépni, és mivel a kör végén a mozgását nem a rövidítésének a kezdőmezőjén fejezte be, így ezt a lehetőséget nem használta ki. Van olyan helyzet, amikor nem is érdemes kihasználni, például ha pont itt állna a macska, és az egér úgy fejezni be a mozgását, hogy erre a mezőre érkezik, akkor egyenesen a macska karmai közé rohanna. Mind a két dobókockán a hat oldalból három zöld, három pedig fekete. Így könnyen elképzelhető, hogy két feketét dob valaki, minden egyes fekete érték után a macska egyet lép, tehát itt kettővel közelebb jön. Emellett pedig gyakran előfordul, hogy a dobott értékek egyike zöld, a másik pedig fekete. A soron következő játékos pedig szabadon eldöntheti, hogy milyen sorrendben érvényesíti a kocka oldalakat, tehát vagy előbb lép egy kisállat, és utána a macska, vagy fordítva. Ennek bizonyos esetekben komoly jelentősége lehet, hiszen például ennél az állásnál mindenféleképpen előbb a mókusunkat szeretnénk előre léptetni, és csak utána a macskát. Ugyanis, ha Max utolér valakit, és a mozgása végén ugyanarra a mezőre érkezik, mint ahol egy kisállat tartózkodik, akkor azt a kisállatot elkapta, és ez a kisállat lekerül a játéktábláról. A játék ettől még folytatódik. Ugyanakkor fontos, hogy Max csak akkor kap el egy kisállatot, ha a játékos körének a végén egy mezőn tartózkodnak. Ha például itt kettő fekete dobása esetén Max kettőt lép előre, akkor ezt a mókus nem kapta el, túlfutott rajta. Ugyanakkor, amíg ezt a rövidítést csak az egér, ez csak a mókus, ez pedig csak a madár használhatja, a macska minden nyomot kiszagol, így ő minden rövidítést tud használni. Tehát amennyiben a mozgását egy-egy rövidítés startmezőjén fejezi be, automatikusan lerövidíti az utat, és természetesen, ha ott kisállat van, akkor elkapja azt. A soron következő játékos dob a kockákkal, végrehajtja azok értékét, és azután a következő balra ülő játékoson a sor. Amikor úgy érezzük, hogy Max a kisállatokra nézve veszélyes helyen van, visszacsábíthatjuk a házhoz, ilyenkor egy játékos körében még mielőtt dobna, az egyik csemegét rádobhatja Max otthonára, ekkor Max visszamegy, és a játékos ekkor dob, a játék pedig a megszokott módon folytatódik. Tehát a kisállatok egy kis időt nyernek. A pályának ezen a mezőn van vége, és ha Max ide érkezne, akkor már nem lép tovább, innen csak valamilyen csemegével csábíthatjuk vissza az otthonába. Ez ugyanakkor elég veszélyes helyzet a kisállatok számára, hiszen így az utolsó előtti mezőről
Csak úgy tud biztonságba kerülni egy kis állat, ha kettő zöldet dob a játékos, és így átlépve a macskán, biztonságos helyre jut. Ugyanis, ha egy zölddel ugyanarra a mezőre érkezne, ahol a macska áll, kikerülne a játékból. A kisállatoknak nem elég az utolsó mezőre érkezniük, innen még egy lépésre van szükségük ahhoz, hogy a biztonságos helyükre jussanak, a mókus a faágra, a madár a fészekbe, a kisegér pedig az egérjukhoz. A játék pedig kétféleképpen érhet véget. Egyrészt, ha mind a három kisállat sikeresen biztonságba kerül, akkor a játékosok közösen győztek, ha pedig Max túl gyors volt és nem minden kisállatnak sikerült biztonságos helyre érnie, akkor a siker nem teljes. A játék pedig tovább nehezíthető, ha az előkészületek során nem négy csemegét, hanem csak hármat helyezünk a játéktábla mellé, így egyel kevesebb alkalommal tudjuk Maxot hazacsábítani. A Max a Kandúr egy hangulatos kis kooperatív játék. Már egészen kicsik is játszhatják, és nagyszerű lehetőséget nyújt, hogy az együttműködés, a közös gondolkodás élményét átéljék.